Nos, Billy, köszöntelek újra az éterben. Karácsonyi dalod a szerelem körülvesz feldolgozása. Csak mi a szerelem szót kicseréltük karácsonyra. Igen. És ez az üzenet fontos számodra, Bill? Nem igazán, Mike. A karácsony azoknak jó, akik szeretnek valakit az életükben. Te nem vagy ilyen? Én nem vagyok ilyen. Tudod, fiatalon és sikeresen nagyon kabzs és buta voltam, és most magamra maradtam ráncosan és egyedül. Csű. Köszönöm, Bill. Mit? Azt, hogy valódi választ adtál egy kérdésre. Ilyen nem gyakran fordul elő a Watford rádiónál, az biztos. Kérdezz, amit akarsz, igazat mondok. Ki volt a legjobb numerád? Britney Spears. Nem, csak viccelek. Nem volt nagy szám. Jó, van egy kérdésem. Szerinted hogy viszonyul ez az új lemez a régi, klasszikus dolgaidhoz? Ugyan már, Mikey, te is pontosan tudod, hogy ez egy szar. De az oltári lenne, ha idén karácsonykor nem valami nyálas tini vezetni a slágerlistát, hanem egy vén ex-heroinista, aki vissza akar kapaszkodni a csúcsra. Ezek a popkölykök karácsonykor hanyatfekve lebzselnek, miközben helyes pucér macák pörögnek a pöcsükön. Én meg valami ótvar kégliben ragadok Joe-val, a világ legcsúnyább menedzserével, és kurvára szenvedek, mert nem jött be a kurva nagy húzás. Úgyhogy, ha még hisztek a Mikulásban, gyerekek, ahogy Billy bácsikátok is, vegyétek meg azt a gennyes trágya lemezemet. És különösen élvezzétek azt a hihetetlenül durva pillanatot, amikor a 4. sorba beerőltetünk még egy plusz szótagot. Biztosan arra utalsz, hogy if you really love Christmas. Come on and let it snow. Jaj! Nos, akkor szóljon még egyszer az idei karácsonyi slágerlista legsötétebb lova, a karácsony körülvesz. Köszönöm, Billy. Utána a hírek. Lehet, hogy az új miniszterelnök már is bajba került.